A stúdióban Forgács Bianca, Galgóci Eszter és Tasnádi András. Az Eurostat friss adatközlése szerint a teljes munkaidőben foglalkoztatott munkavállalók éves átlagbére Magyarországon 12.600 euró. Ez körülbelül évi 5 millió forint, havi bruttó 400 ezer. Ezzel a számmal simán előzzük Bulgáriát, és kicsit elmaradunk a 13.000 eurós Romániától. Az Unióban utolsó előttiek vagyunk, Ausztriában ugyanez a szám majdnem 50.000 euró, azaz négyszer annyi, mint itthon. Hát ha nem jön ki ez a kutatás, akkor sehonnan nem tűnik fel így a környezetünkből, hogy probléma van Magyarországon olyan tekintetben, hogy egyre nagyobbak a sorok a melegételosztásoknál, a bolti lopásoknak a száma növekszik. Úgy gondolom, hogy ez azért sokat elárul, és nem feltétlenül kell ilyen statisztikákat nézegetni ahhoz, hogy ez feltűnjön az embereknek a környezetében. Hát valójában én mostában egészen más statisztikákat láttam. Láttam azt a Megafon által, hogy nálunk kell az egyik legkevesebbet fizetni a rezsiért például, ugye, amelyik összesítésben csak a rezsitámogatott rezsi volt belerakva, és ott is mindenki egyébként azt kérdezte, hogy jó, de hogy állunk mondjuk így a bérekkel? És most erre volt jó, hogy kijött az Eurostatnak az elemzése, mert így legalább most már számokkal is vissza tudunk vágni. Gondoltam én, aztán megnéztem a számok a baloldali hírek ellenszere oldalt, hogy ott mit gondolnak e tekintetben, és ott pedig azt láttam, hogy nagyon ügyesen, egy kicsit így kifacsarva, kikarikírozva, nem tudom, kijött végül, hogy egyébként nálunk eszméletlenül emelkedik a minimálbér, nincsen még egy olyan ország, ahol ilyen történik. Ezt leginkább úgy tudták elérni, hogy beleszámolták azt is, hogy az euró árfolyammal megszorozva így mennyire jól jártunk a 10 év alatt. Én azt gondolom, hogy valahol lesz szükséges, hogyha nem lennének ilyen alacsonyak a bérek Magyarországon, akkor hogy tudná a kormány megmenteni az embereket az ársapkákkal? Ez az, ami a héten már beszéltünk az ársapkákról, és ez a borzasztó ebben az egészben, hogy ha normális béreket keresnének a magyar emberek, akkor talán kevésbé lenne szükség az élelmiszer ársapkákra, a rezsicsökkentésre, pláne amikor az is csökken, illetve a benzinársapkára, aminek ugye, amitől már elbúcsúztunk. Azért az objektivitásokán azért azt engedjük meg magunknak, hogy elmondjuk azért erről az Eurostat statisztikáról, hogy azért ez sem bontja ki az igazság minden részletét. Tehát alapvetően átlagot számol ez is, tehát hogy minden egyes olyan, ezen mindig felszoktunk háborodni, amikor a KSH, a NAV és mindenki kiadja a bérekről, hogy mennyit keresünk, és akkor mindenki elkezd alatta, hogy hát én közelébe se járok. Ugye átlagot számolni bérek tekintetében egy nagyon fals képet mutat minden egyes esetben, hiszen a leggazdagabbaktól a legszegényebbekig vannak benne. Medián számolni talán érdemesebb lenne. Én egyébként nem erre gondoltam, de nyilván ez is igaz, és egyébként nagyon érdekes, hogy amikor a kormányzati kommunikáció hozta ki, hogy 400 000 bruttó körüli az átlagbér 1-2 évvel ezelőtt, akkor ment a sírás-rívás az ellenzéki oldalon, hogy hamisítanak, micsoda hamisítók, ki keres ennyit, senki nem keres. Ezért, mert átlagot mutat. Igen, de amikor az Eurostat hozza ki ezeket a számokat, és kiderül, hogy még ezzel a 400 ezerrel is egyébként nagyon rosszul állunk, akkor rendben állunk van. Jól, akkor már nem hamisítás, akkor már nincsen ezzel gond, de nem ez a probléma önmagában, hanem az is probléma, hogy itt például bruttó bérekről beszélünk, miközben Magyarországon mondjuk a személyi jövedelemadó az lényegesen alacsonyabb, mint Romániában. Tehát, hogy a románok megelőztek bennünket, ezt is én nem tudom, hogy hanyatszorról olvasom, hogy a románok megelőztek bennünket. Ez az utóbbi 3 évnek egy ilyen visszatérő topikja, hogy a románok megelőztek bennünket. Én most már tényleg már könyörgöm, hogy végre hagyjanak el, mert állandóan ezzel nyomaszt bennünket az ellenzéki újságírás, hogy megint megelőzött Róma, megint megelőzött Róma.
Románia. Tehát, hogyha már ezt például beleszámoljuk, akkor már nincsen előttünk például Románia, mert a nettó bérekben már körülbelül akkor most nyilván ez se egy büszkeség, egy 12 éves kétharmadra. Nem vagyunk utolsó előttiek, hanem még egy szinten feljebb vagyunk. Jó, de az objektivitásokán akkor is mondjuk el, plusz azt is mondjuk el, hogy azért ez a statisztika akkor jön ki, amikor a magyar forint azért nagyon-nagyon durva hullámvölgyben van, és az elmúlt egy évben elvesztette az értékének euróban nézve a 10-15%-át. Tehát egy évvel ezelőtt egyébként ez a statisztika még teljesen máshogy festett volna, mert akkor még nem történt. Akkor is volt, ne izgasd magad, tehát hogy azért azt mondjuk el, hogy az Eurostat az nem így adhok, így direkt, amikor Magyarországnak legrosszabb, akkor így ledob egy diagramot, mint egy ilyen bomba, hanem hogy ezt így folyamatosan méri. Igen, folyamatosan méri, csak most, amikor erről beszélünk, helyezzük kontextusba, hogy azért pillanatnyilag az van, hogy ez a magyar gazdaságnak ez az elmúlt pár hónap, ez a legrosszabb időszaka, tehát az elmúlt mondjuk, mit tudom én, 8-10 évben, tehát amikor összehasonlítjuk ezt azzal, hogy most mit tudom én, a románok, meg a lengyelek, meg a szlovákok hogy állnak, akkor az van, hogy mi egy válság nagyon-nagyon súlyos közepén lévő számainkat hasonlítjuk össze azzal, hogy ők mondjuk lehet, hogy egy válság elején, lehet, hogy egy válságot megúszva. Ja, persze, mert Európában egyébként mindenhol mindenki nagyon jól áll, éppen nem ugyanabban a válságban nyomorgunk. Mindenhol vannak problémák, de Magyarországon nyilván ezek sokkal súlyosabbak, mert a magyar kormányzatnak volt egy olyan politikai döntése, hogy ezt az országot, ezt ráállította egy Oroszországgal nagyon-nagyon szoros pályára, és ennek köszönhetően nyilván a háború bennünket sokkal jobban sújt, és a szankciók, és ebbe igaza van az Orbánéknak, mint mondjuk a franciákat, vagy mint mondjuk a svédeket. Másrészről meg hát az is igaz, hogy Magyarországgal szemben az Európai Parlamentben megy egy nagyon kemény húzavona, és nem jönnek Magyarországra uniós pénzek. Tehát, hogy úgy igazak ezek a számok, hogy Magyarország gyakorlatilag egy-másfél évvel le van kapcsolva az uniós lélegeztetőgépről. De bocsánat, itt most a munkabérekről beszélünk. Tehát, hogy én mindent értek, nyilván nem tudom, tehát, hogy így helyezhetjük kontextusba az egészet. Azért szerintem olyan szempontból igazad van, tehát, hogy a statisztikai számokkal, ahogyan elmondtuk, azzal, hogy most bruttot veszünk alapul, azzal, hogy most átlagot veszünk alapul a medián helyett, ezekkel mind lehet mókolni, meg mind lehet egy picit más képet adni, vagy lehetne jobban csinálni, vagy lehetne rosszabbul. Biztos vagyok benne, hogy ha az Eurostat honlapjára felmennénk, akkor látnánk azt, hogy miért ilyen módszertannal dolgoznak, de ami ebben nagyon fontos, és ez viszont tényleg az, hogy ezek összehasonlítható adatok, tehát, hogy erre megtalálod a tavalyit, megtalálod az azelőttit. Egyébként például pont a románokkal kapcsolatban már tavaly kijött az, hogy gyorsabban nőnek ott a bérek, mint Magyarország. Országon, hasonló statisztikákra alapozva. Tehát, hogy én ezt a helyezzük kontextusba, és idén felejtsük el ezt a statisztikát, mert idén nagyon-nagyon rossz helyzetben vagyunk, én ezt azért annyira nem mondanám. Én nem mondtam, hogy felejtsük el, én csak azt mondtam, hogy helyezzük kontextusba. Előző évben is elmondtam volna, meg 5 évvel ezelőtt jó, is elmondtam volna. Olyan tudod, tehát, hogy azért, mert most jó hír van az ellenzéknek, vagy úgy gondoljátok, hogy ez egy jó hír az ellenzéknek, és ez mutatja meg az igazságot, mert ez egy nagyon rossz adat, ahol aztán tényleg Európa csúfsága vagyunk, azért mondjuk el, hogy azért egyáltalán így önmagában ez nem igaz. Én tudod, ebbe az adatba például de nincsenek benne az, hogy... Nem látom ezekben az adatokban az ellenzéket. Tehát ugye most nem az ellenzék szekerét szeretném azzal tolni, hogy ezek összehasonlítható adatok. Nem, ez egy ilyen ellenzéki attitűd. Hát ez egy ellenzéki attitűd, hogy nem megérteni akarjuk a számokat, és nem kontextusba helyezni őket, hanem kijelegni akarunk, ez Orbánék elrontották. Ezt azért hagy kérjem ki magamnak, mert ugye én ezzel foglalkozom, és én ezt nem
egy ellenzéki sajátosságnak látom, hogy az ellenzék, amelyik szám tetszik neki, azt elfogadja, amelyik nem, azt pedig nem fogadja, hanem én ezt egy ilyen általános tendenciának látom, hogy mindenki azokat a számokat keresi, ami nekik megfelelőek, amiket ki lehet rakni a kirakatba, ugye ezért hoztam fel helyből azt, hogy a Megafon ezt mondja, a számok baloldali álhírek ellenszere azt pedig azt mond, mindenki azt csinálja, hogy így cherry pick-el, nem akarja megérteni, hogy mi van a számok mögött, csak így tetszik neki. És ez a közvéleménykutatásoknak, meg az adatalapú összehasonlításoknak mindig is problémája volt. Én meg ismerat. Arra teszek kísérletet, hogy megmutassam, hogy mi van a számok mögött, és erre közlött, hogy ezt nem szabad csinálni. Nem, én azt most, mondom, hogy ezt ne. Le kell borulni a számok előtt, és el kell mondani, hogy az Orbánék rosszul csinálják. Nem, bocsánat, én azt mondom, hogy igazad van, mutassunk rá, csak ne húzzunk már rá egy ilyen ellenzéki, nem tudom milyen réteget, hanem ezzel próbáljuk meg elmondani, hogy igen, amikor meglátunk egy számot, akkor nem kell egyből elhinni mindent, meg nem kell egyből a saját dolgainkat belelátni, hanem értelmezzük ezeket rendesen, csak ne rakjuk már hozzá, hogy ki a hülye azért, mert mit lát benne. Jó, hogyha ilyet tettem volna, akkor elnézést, bár szerintem hülye, aki ebbe ezt vagy azt látna. Mindegy, a konkrétan egyébként azért is megtévesztőek ezek a számok, mert nincsenek benne soha az állami szolgáltatásoknak a színvonal. Azért azt például látni kell, hogy... Hogy Magyarországon lehet, óriási. Hát Romániához képest, tehát hogy na igen, tudod, na erre mondom azt, hogy egy ilyen ellenzéki attitűd. Tehát, hogy nyilván lehet gúnyolódni, hogy milyen a magyarországi szolgáltatások színvonala, egészen addig, amíg nem mész mondjuk egy román autópályára, ja bocsánat, Romániában nincs autópálya, tehát amíg nem mész egy román autóútra, és vagy folyamatos életveszélybe, vagy nem mész el egy olyan román városba, ahol mondjuk egy 40 ezres városban van összesen két orvos. Míg Magyarországon mondjuk, ahol nagy orvos hiány van, egy ugyanolyan 40 ezres városban mondjuk van 8, és azért ezek különbségek, és Magyarországon, miközben Románia egyébként tényleg nagy léptékekkel jön fel ránk, és emelkedik az életszínvonal, a vásárlóerő, stb., de azért sok dologban egyébként Románia élhetetlenebb ország, mint Magyarország, és ezt eltagadni, sőt, ezen ilyen kélyesen gúnyolódni szerintem egy nagyon-nagyon rossz, és semmiképpen sem tudományos, meg ellenzői attitűd. Szerintem egyébként most ebben azért nincsen feltétlenül igazad, mert abban a részében, hogy így kiveszünk valamit, és mondjuk most pont csak a béreket nézzük meg, és nem nézünk mellé más egyéb változókat, ez folyamatosan történik, mert egy dolgot vizsgálunk éppen. Ebben igazad van, de azért azt nem mondjuk már, vagy én legalábbis ezt egy ilyen nagyon megtévesztő hozzáállásnak tartom, hogy lehet, hogy egyébként itt a bruttó bérek nagyon rosszak, de azért Romániában még rosszabb a helyzet, és akkor én megelégszem ezzel a béremmel, ami nekem van, mert ettől nem lesz. Nem. Fél, tragikusak a magyar bérek, tehát hogy én ezt abszolút aláírom, és azt is abszolút aláírom, hogy az a kormányzati politika, amelyik Magyarországot az olcsó munkaerőre akarja építeni, azt szerintem egy végtelenül elhibázott és rossz gondolkodás, de ettől függetlenül egyébként én, amik ezekbe a számokba látok, és hogyha egy kicsit így hátrébb lépünk, és nem Magyarország utolsó előtti helyét kéjjelgünk, hanem azt nézzük meg, hogy körülbelül Közép-Európában az a helyzet, hogy a lengyelek, a szlovákok, a magyarok így nagyjából egy olyan 15-20%-os sávon belül vannak, mit tudom én, Szlovákiában mondjuk 15 ezer Lengyelország, vagy 16 ezer Lengyelországban olyan 14 ezer ez a bruttó átlagbér, hogy én azt látom, és egyébként például a balti országokban, Észtországban ugye 20 ezer fölött van, Litvániában is már nagyjából ezen a szinten van, hogy én azt látom, hogy egyébként, hogy mindig azt gondoljuk, hogy itt a kormányzat, hogy a kormányzaton múlik, a stabilitáson múlik, hogy milyen zseniális döntéseket hoznak a miniszterek, meg a kormányfők, hogy valójában az, hogy egy országnak milyen gazdasági állapota van, az döntően kulturális kérdés, és akik hasonló kultúrájú országok, mint mondjuk a magyarok, a lengyelek, a szlovákok, azok nagyon-nagyon hasonlóan teljesítenek, annak ellenére, hogy belpolitikailag tök más világ, és a hasonló kultúrájú balti országok nagyon hasonlóan teljesítenek. A,
annak ellenére egyébként, hogy tök más világ, mint ahogy a déli országok is hasonlóan nagyon rosszul teljesítenek, annak ellenére, hogy tök más dolgok tudnak a belpolitikában történni, mondjuk Portugáliában vagy Görögországon. Tehát, hogy nekem inkább azt mutatja ez a statisztika, hogy valójában ilyen teljesen túlértékelt ez az államnak, meg az állami döntéseknek a szerepe. Valójában kulturális meghatározottság az, hogy egy ország hol van, hol áll, hogy teljesít, milyen a gazdasága, milyenek a bérek. Akkor én most nem szeretném elvenni a kedvedet, de ahhoz, hogy ilyen kijelentéseket tegyünk kutatás módszertani szempontból, nem egy darab statisztikára, nem egy bizonyos évben, egy bizonyos időszakban meghatározott ezer olyan statisztikát kell tudok mutatni, ahol egyébként hasonlóan teljesítenek ezek az országok. Értem, én meg millió olyat, amiben meg azt látom, hogy pont azok az országok, akikkel akár egyszerre csatlakoztunk az Európai Unióhoz, és mondjuk hasonló gazdasági helyzettel kerültünk be, hosszú távon egyébként hogyan kezdtek el emelkedni Magyarországhoz képest. Tehát, hogy erre mondom azt, hogy a gazdasági teljesítményt azt általában hosszú távon kell figyelni, abból lehet bármilyen következtetést levonni, és nyilvánvalóan nem egy ilyenen kell rédzselni. A fővárosi törvényszék ítéletet hirdetett a szeptemberben indult elszúrtuk. Exszúrtuk, ugye, úgy helyes. Exszúrtuk. Az egy X, azt egy X-nek kell ejteni. Lehet, hogy magyar film, de azt így ejtjük. Félek, hogy beleakad a nyelvem, és kihagyom az S-et. Attól féljél is, és attól a médiatanács is fél, vagy a médiatanács az reménykedik benne. Mindegy, elkszúrtuk, ez a filmnek a helyes magyar neve, és tiszteljük az alkotóknak ebbéli szabadságát is. Igyekszem, de az, hogy ne káromkodjunk a műsorba, az nekem egyel előré van. Na, tehát Han Endre, a Medián közvéleménykutató igazgatója márciusban perelte be a filmprodukcerét, Kálomista Gábort, mert úgy érezte, hogy vele azonosították a film egyik főszereplőjét, és az első fokú ítélet szerint Kálomistáik megsértették Han Endre jó hírnevének védelméhez fűződő személyiségi jogát, amikor a Megafilm oldalán egy közleményt adtak ki, amelynek címe Miniszterek, bűnözők és tanácsadók, de vajon melyik ellenzéki politikus aktív még ma is? Hát valójában ugye már akkor is bevallották, amikor én úgy tudom, hogy ő kapott a bemutatóra is egy meghívót, amiben feltüntették azt, hogy ő ebben a filmben szerepel. És ugye azt, amit te mondasz, az valójában a bírósági ítélet miatt, vagy a bírósági ítéletben született az, hogy a honlapon kitett közlemény bizonyítja az, hogy az ő jó hírnevét tették tönkre. De itt ugye a probléma az az volt, hogy ebben a csodálatos filmben úgy tettek, mint hogyha egy közvéleménykutatónak ilyen elképesztően aktív ráhatása lenne a politikára, mint hogyha valójában ő lett volna így mondjuk úgy a három emberből az egyik, aki ezt az egész 2006-os tömeg tüntetéssel kapcsolatos politikai kommunikációt és viselkedést indította volna, vagy irányította volna fentről. Mint hogyha ő találta volna ki a szemkilövetést. De az a helyzet egyébként, hogy miközben nagyon aljadék filmről beszélünk, meg nyilván a Han Endrével szemben végtelenül alantas az, amit csinál az egész film, és egyébként kb. Minden szereplőjével, tehát, hogy én még a Karácsony Gergelyt is megsajnáltam, meg még a Dobrev Klárával is elkezdtem szimpatizálni, tehát, hát hogyha szerintem nyilván nem az én lelki karakteremre szabták ezt a filmet, mert nálam pont ellenkezően működött, mert én megsajnáltam, meg azt gondoltam, hogyha valakikkel szemben ilyen gátlástalanul, valakiket ilyen gátlástalanul kell démonizálni, akkor azért annyira nem lehetnek rossz emberek. Tehát, hogy nekem ez volt a recenzióm, miközben egyébként meg azt gondolom, hogy a Han Endre az nem perelt jogosan, mert én szerintem az, hogy egy fiktív filmben róla mintáznak egy karaktert, és kitalálnak valamit, és nem tudom én milyen világ gonoszának állítják be, én azt gondolom, hogy ez teljességgel belefér. Tehát, hogy
miért is ne? Miért is ne mondhatná? Miért is ne képzelhetné el az ember mondjuk egy filmben, hogy Gyurcsány Ferenc az mondjuk a sátánnak, és hogyha a kállomista megcsinálja a filmet, akkor szeretnék nyilván az ötletelésért valami minimális, mondjuk egy trafikot kérni, vagy valami minimális összeget, hogy miért nem lehet az, hogy valaki kitalálja, hogy a sátánnak született egy gyermeke, és azt megidézték gonosz MSZP-s főpapok, és akkor a sátán gyermeke az, mint az Ómenben így megjelenik, és az lesz Gyurcsány Ferenc, és neki támad a magyar demokráciának, meg Orbán Viktornak. Miért is nem? Szerintem a művészi szabadságba, a közbeszéd szabadságába ezeknek bőven bele kell férniük, mert aki ezt komolyan veszi, akár az elkszúrtukat, akár az én filmötletemet, az teljesen hülyet, és annak már aztán teljesen felesleges így komolyan beszélni, hogy a teljesen hülye az miről mit gondol. Hát azért teljesen hülye, mert kiszámíthatatlan, hogy miről mit gondol. Tehát, hogy lehet, tehát, hogy ő neki ugye valami nem stimmel a fejében. Ha meg stimmel a fejében, és normális ember, akkor meg pontosan tudja, hogy ez egy ugyanolyan történet, mint bármelyik rémmese, és nem kell komolyan venni. Na most egyébként én akkor hagyj védjem meg a Hannendrét. Én azt gondolom, hogy minden olyan, amilyen fiktív és kitalált, és akkor ők mérték azt, hogyha azt mondjuk rájuk, hogy csőcselék, akkor majd a vidék nem fog velük szimpatizálni. Szerintem az tényleg egy ilyen gonosz kitaláció, és még azt mondom, hogy talán így el is fér, vagy én is nevetnék rajta kettőt. Közvélemény kutatóként úgy, hogy 30 éve vagy a szakmában, és egy jelentősen elismert figura, azt látni önmagadról egy filmben, hogy akkor itt vannak a médiában megjelent számok, meg itt vannak egyébként az igazi számok, szerintem ez volt az a pont, ami őt feldühítette, és ez amúgy az én igazságérzetemet is iszonyatosan bántotta volna, mert hogy ez a szakmai hírnevében tud csorbát ejteni, és én azt gondolom, hogy ilyen szempontból viszont jogos volt a per. Tehát te arra hivatkozol most, hogy ahogyan Hannendrét, illetve Endrének hívják a filmben. Igen, igen. Ahogyan beállították, te azt gondolod, hogy ezzel, csak is ezzel ásták alá a közvéleménykutatóknak a hírnevét, mert azért, hogyha így visszanézek az elmúlt 10 évben... Nem a közvéleménykutatókét, hanem konkrétan az övét. Ha most ha kiemeljük az ő szerepét, akkor értem, hogy mit mondasz, de az, hogy mondjuk az elmúlt 10 évben nagyon nehezen sikerült mondjuk olyan közvéleménykutatást kihozni, aminek az értelmezhetősége tényleg valahova elvezetett, az viszont nem kálomista és az elszúrtuk filmnek a hibája. Orbán Viktor tartott, nem tudom, hogy melyik a helyes megfogalmazás, hogy a szokásos évvégi sajtótájékoztatóját, vagy rendkívüli kormányinfót, mert mind a kettőt olvastam. Tehát, hogy ez egy szokásos rendkívüli valami volt, de hát egyébként a Magyarország államformája is a szokásos és rendkívüli. Tehát végül is ilyen értelemben is következetes a miniszterelnök úr. A sajtótájékoztatónak a legfőbb tanúsága az, hogy nagyon bejelenteni való, mondani való nem volt. Unalomba fulladt. Hát de lehetett kérdéseket feltenni. Lehetett kérdéseket feltenni, és ez már valami. Ez már valami. Valójában ez a rendkívüli meg szokásos, ez szerintem ugye azért keveredik, mert való igaz, hogy évente egyszer Orbán Viktor hajlandó a sajtó szem elé járulni, és akkor fel lehet tenni számára a kérdéseket, ez meg szokott történni vagy évvégén, vagy évelején. Hát az, hogy ez mikor történik, az gondolom nagyjából olyan előre van leegyeztetve, mint mondjuk egy-egy rendkívüli kormányinfó, talán itt lehetett a keveredés. És én viszont nagyon nem értek veletek egyet abban, hogy ez unalmas lett volna, bár nyilvánvalóan az én érdeklődésem az hiperérzékeny az ilyen sajtóeseményekre. Ugye megtudhattuk azt, hogy a mögöttünk álló évben milyen rendkívüli teljesítményeink voltak, ebből 6-ot sorolt fel, megtudtuk azt is, hogy mi vár ránk 2023-ban, és csak utána jöttek a nagyon izgalmas kérdések, amikre válaszolnia kellett Orbán Viktor,
És szerintem nagyon jól kibontakozott benne már nagyon sok ilyen előre megírt kommunikációs forgatókönyv, meg hogy mi vár ránk a következő minimum egy évben, mit fog visszaharsogni a Megafon folyamatosan. És volt egy kérdés, ami szerintem még kellemetlen helyzetbe is hozta őt, én ezt például kifejezetten imádtam, úgyhogy nem tudom, hogy ti szeretnétek el még ehhez így hozzátenni. Mondjad, mi volt a kellemetlen kérdés? Vágjunk bele. A kellemetlen kérdés az az volt, hogy azt hiszem az Euronews képviselőjétől hangzott el, hogy meg tudja mondani, hogy melyik volt az a szankciós intézkedés, ami kifejezetten csak Magyarországot érintette, és más európai országot nem. És akkor erre ugye ő azt mondta, hogy hát most mennyi ideje van gondolkodni, mert nagyon sok volt itt a szankció, és ezt most mind át kellene pörgetni az agyában, és erre konkretizálták a kérdést, hogy ugye a rendkívüli, az valóban egy rendkívüli bejelentésen, amikor bemondták, hogy a benzinár stoppot ki kell vezetni, az ugye egy benzinpánik miatt volt, de a szankciókra hivatkozva kellett kivezetni, és hogy melyik volt az a szankció, ami csak minket érintett, hiszen csak nálunk volt benzinpánik, és én azt gondolom, hogy itt megakadt Orbán Viktor, ugyanis... Hát valójában nem tudott előhúzni egy szankciót, hanem valami olyan volt így összefoglalva a válasza, hogy az egy ilyen magyar sajátosság, hogy kialakult ez a benzinpánik és a tumultus a benzinkutakon, ezek a hosszú sorok, hiszen hogyha ő itt most azt mondaná, hogy el fog fogyni a cukor, akkor mindenki elmenne a boltba, tehát hogy a magyarok maguk okozták ezt a benzinpánikot. Ez magyar shamingelés. Ez egy magyar shamingelés, de annyira meglepő volt. Így akarod érteni ezt el, hogyha úgy szeretnéd érteni, hogy azért magyar sajátosság, mert hát egyedül Magyarországon volt benzinársapka, akkor ezt így is értheted. De nem, itt konkrétan a hosszú sorokról volt szó, tehát hogy így én ezen meglepődtem, de egyébként ettől függetlenül tökéletesen lehozta, én imádtam. Például nagyon tetszik az a mondat, és ez biztosan nagyon sokáig fogjuk még hallani, ugye az első rendkívüli teljesítménye idén a kormánynak a parlamenti választások voltak, ahol a 3 milliárdos külföldi támogatással szemben 3 millió szavazó nyert. És én szerintem ez így most végig fog söpörni mindenhol. Igen, egyébként az Orbán Viktor tényleg nagyon... nagyon egyrészt irodalmi, másrészt meg végtelenül szerény, mert azért nyugodtan mondhatná, hogy a 3 milliárdos soros pénzzel szemben, hát a magyar államkincstár, meg a fideszes oligarchák, meg a nem tudom én honnét jövő guruló rubelek... Dávid és Góliát harca volt, és valójában a nép egyszerű gyermekei vívták meg a külföldi giga-mega óriás milliárdosok ellen. Tehát ezt nem érted? Ja, nyilván érti az ember, és valahol végtelenül komikus. Tehát, hogy legalább egyébként tényleg legalább fogná be a száját. Legalább arra ne hivatkozna, hogy nekik kevés pénzük volt, nekik meg milyen sok pénzük. Hogy nekik pénzük volt, nekünk szavazóink, legalább ezt ne mondja. Tehát, hogy amikor egy olyan választási kampány után vagyunk, ahol a Fidesznek szerintem mondjuk 10-szer annyi óriás plakátja volt az országban, a kormányzati plakátokkal 10. együtt. Jó, lehet, hogy 20-szor annyi. Nem? Én nem tudom, én a választások után egy olyan nagyjából ilyen egy órás úton így mentem kifele, és ugye így Belpesten az ember így látta az ellenzéki plakátokat, de aztán amikor így elindulsz kifele egy picit, akkor így van az az érzése az embernek, hogy így még egy fideszes, egymás mellett 5 fideszes plakát, stb., és akkor így fél óra múlva így ráeszmélsz, hogy hoppott egy ellenzéki plakát is, ugye összesen azt hiszem 2500 volt országszerte, de ez mindegy, mert nem érted, hogy a külföldi beavatkozásokkal szemben sikerült megvédeni az országot. És akkor, hogyha már itt tartunk, szerintem így nagyon így a tényeket nem biztos, hogy végig kell venni, mert ezt mindenki le fogja hozni. A kedvenc újságírói kérdésemet viszont még mindenképpen kiemelném, ez az Origótól érkezett. Szerintem ez már a miniszterelnök úrnak is kellemetlen volt, de ez csak az én benyomásom volt. Az volt a kellemetlen, hogy újságírói kérdésnek nevezted. Ez, valóban ez is. De hogy
valahogy úgy tudnám összefoglalni, hogy az volt a kérdésnek a jelentése, hogy ugye a magyarországi baloldal Amerikából vagy külföldről kapott pénzeket, és ugye most látjuk azt is, hogy az Európai Unióban a baloldali képviselőket is külföldi ugye korrupciós vagy külföldi pénzek elfogadásával vádolják, és hogy most ez egy ilyen általános baloldali jelensége, hogy külföldi pénzeket kapnak. És erre Orbán Viktornak azt kellett mondania, hogy ő egyébként örülne annak, hogyha a politikai palettán csak a baloldaliak lennének korruptak, de most már tudjuk, hogy az Európai Unióban a néppártiak is érintettek, úgyhogy ez nem baloldal specifikus. És egyébként tovább vezette a gondolatmenetet, mert beszélt arról, hogy le kell csapolni a brüsszeli mocsarat, aminek az a módja szerinte, hogy az Európai Parlamentet azt jelen formájában meg kell szüntetni, és hogy ezentúl az Európai Parlamentbe a különböző nemzeti parlamenteknek a képviselői üljenek, és ők szavazzanak. Tehát valójában ő ezt az európai projekten belül az egyre erősödő Európai Parlament jelenlétet azt a nullára nyírná vissza, és az a helyzet egyébként, hogy két dolog, hogy egyrészt azt el kell mondani, hogy Orbán Viktornak olyan értelemben igaza van, hogy egyrészt az Európai Parlament nagyon-nagyon inkompetens társaságnak tűnik sokszor, és sokféleképpen. Mert másodszor... a parlamentek általában nem. Nem ennyire. A parlamentek általában igen, de nem ennyire. Mert hogy egy olyan országban élünk, ahol kétharmados többség van, 12 éve, tehát hogy én értem, hogy a magyar parlament nem tűnik annyira inkompetensnek, hiszen bármit, bármikor végig tud tolni. Igen, hát de ellentétben az európai... De demokráciában vannak viták, megakadás. Sok, nem biztos, hogy olyan gyorsan végig tudunk vinni egy törvényt. De olyan megértő vagy, tehát hogy te mindig olyan megértő vagy az Európai Parlament, hogy itt van az Európai Parlament, amelyik az elmúlt, mit tudom én, 30 évben nem tudott egy rendes jogi szabályozást hozni a különböző lobby pénzekre. Nincsen. Magyarország sem tudta megugrani. Magyarország, de az Európai Parlament, ami folyamatosan oktat jogállamiságból, folyamatosan oktat transzparenciából, azt se tudta megugrani. És az a különbség azért egyébként, hogy az Orbánék legalább nem ugatnak arról az Európai Parlamentnek, hogy legyenek transzparensek. De az Európai Parlament egyik se transzparens, nyilván teljesen igaz, csak az egyik egyébként úgy viselkedik, hogy kioktatja a másikat arról, amit ő sem teljesít. És szerintem az Európai Parlamentnek tök igaza van, amikor kioktatja az Orbánt, de viszont minimumnak, a minimumának gondolom, hogy ő is ennek a szellemében működjön és járjon el, és ezt nem teszi meg. És az Európai Parlament tényleg a világ csúfsága lesz így, mert az a helyzet, hogy az Orbán Viktortól nem várunk többet, meg nem várunk jobbat, viszont az Európai Parlamenttel kapcsolatban voltak illúzióink, amely illúziók így most esnek szét a szemünk előtt, és nyilván az Orbán Viktor gúnyos kacaját halljuk közben. Azt hiszem, hogy előre mentem abban, hogy erre válaszoljak neked. Szóval az a probléma, és lehet engem azzal vádolni, hogy túlságosan megértő vagyok az Európai Parlamenttel kapcsolatban, meg lehet azt mondani, hogy túlságosan megértő vagyok az Európai Unió intézményeivel kapcsolatban. Nem ez a helyzet. Én látom a racionalitást, hogy hol van itt a bökkenő. És a bökkenő az, hogy 27 országnak a legtöbb kérdésben egyet kellene értenie. És ez nem történik meg. Iszonyatosan hosszú bürokratikus folyamatok vezetnek el odáig, hogy valami átmenjen. Iszonyatosan hosszú az út ahhoz, hogy mondjuk, hogyha én fellebbezek valamiért, egyáltalán eljusson az Európai Uniói. Iszonyatosan hosszú az az út, amit végig kell vitázni. Egy csomó dologban ez igaz, és egy csomó dologban meg nem igaz. De nem, csak erre mondtam neked azt, hogy egy olyan országból nézve, ahol tényleg 12 éve kétharmaddal lehet kormányozni, és már az se elég, mert most már inkább rendeleti kormányzást csinálunk, mert az még egyszerűbb, és még gyorsabb, és még inkább meg lehet azt oldani, hogy 20 percen belül érvényesüljön a mi akaratunk, azzal szemben egy 27 országból álló óriási gigamega intézmény sokkal lassabban őről. De két dolgot összekeversz, a 27 ország és az egyetértési jog, az az európai ügyekre vonatkozik, az Európai Parlamentnek a döntéseire, az Európai Parlament működésében, ott egyébként 50% plusz egy szavazatos ügyek vannak, és 50% plusz egyel végig tudnak vinni egy olyan dolgot, például
nem vagyok az európai jog szakértője, elnézést, hogy tévedek, de például az, hogy ők alkossanak egy szabályt a saját lobby tevékenységükre, hogy hogyan lehet lobbizni, meg hogyan nem lehet lobbizni, az egy 50% plusz egyes döntése az Európai Parlamentnek, és nem kell a 27 országnak ország képviselőinek 50%-ának viszont igen. Tehát, hogy így most... Jó, hát sok ember, van 500-600 ember, akinek igen, meg kell állapodni egy többségi dologba. Én nem gondolom, hogy ez bármire is felmentés. És szerintem... Csak ezekből szoktak születni az iszonyatos gumijogszabályok, ezekből szoktak a nagyon általánosságok következni, tehát hogy azért nem, csak azt mondom, hát hogy lássuk nőni, már hát a racionalitást, hogy ezek iszonyat lassú dolgok. Jó, és hogyha valaki azt mondja neked, hogy Eszter, Magyarország az elmúlt 150 évben az mindig is egy ilyen urambátyám ország volt, mindig is korrupció volt, mindig is a hatalomhoz közel álló emberek gazdagodtak, a szegény emberek meg még szegényebbek lettek, akkor valahogy nem mondod azt, hogy hát igen, legyünk megértőek szegény Magyarországgal, hát így meg szegény Orbán Viktorral, hát itt így működnek a dolgok, nehéz előre menni, nehéz jobbat nincsen, csinálni. De nekem ebben nincsenek kétsége. Tehát, hogy így azt hiszed, hogy így nekem ilyen ideál, tipikus képeim vannak. Én azt mondom, hogy az Európai Unió jól működik, én azt mondom, hogy jegyezzük meg, hogy ezért nem működik jól. És Magyarországról pedig pontosan ugyanezt tudom elmondani, hogy az a baj, hogy van egy olyan rendszerünk, aminek tökéletes az, hogy fölöttünk valaki kézi vezérléssel irányít mindent. És aztán alul pedig mindenki meg tud oldani mindent okosban. Nyilvánvalóan minket addig nem zavar a korrupció, amíg Orbán Viktor rá nem mutat, hogy amúgy az Európai Unió a korrupt, és közben minket kérnek számon. Tehát, hogy ezek vannak, ezek problémák, és az Európai Unióban pedig probléma, hogy iszonyat lassan őröl a kerekek, és valóban egyébként kellene ilyen... És iszonyat probléma a korrupció. Ezt is mondjuk ki, tehát, hogy nem az a probléma önmagában az Európai Unióval, hogy nagyon sok ember, nagyon sokfélét gondol, és nagyon demokratikusan megbeszélik, hanem az, hogy velejéig korruptak, a fejétől bűzlik, a von der Leyentől a mi a nevéig, a görög EP alelnökig, és a képviselők egy jelentős részéig korruptak, és ezért nem működik jól a rendszer, ezért nem születnek meg a jogszabályok, nem azért, mert valami nagyon-nagyon misztikus, nagyon-nagyon európai, nagyon-nagyon kultúrált módon vitatnak hát meg dolgokat. Hát vagy emögött mind a kettő ott van. Én még annyit még el szeretnék mondani erről az Orbáni sajtótájékoztatóról, ami durva volt, hogy neki ment a Tudományos Akadémiának, mert hogy a Tudományos Akadémiának a vezetése Orbán Viktor megélése szerint nyílt törvénysértésre buzdítja a pedagógusokat. Ezt arra utalva mondta egyébként, hogy az MTV-nek van egy olyan állásfoglalása, az MTA-nak van egy olyan állásfoglalása, amiben megkérik a Novák Katalint, hogy járjon el, közvetítsen, és ezt a 12 vagy 13 szerencsétlen embert, akit egyébként teljesen abszurd módon pofára kivágtak a rendszerből, és hogyha őket jogosan vágták ki, akkor egyébként másik 4 vagy 500 tanárt meg nem jogosan tartanak a rendszerbe egyébként, hogy ezeket vegyék vissza, és erre egy Orbán Viktor már ott tart, hogy hát, hogy az MTA az nyílt törvénysértésre buzdít, ami hát... Jó, de a mondat elején elmondta, hogy ő nagyon tiszteli az MTA-t, ez mindig fontos, mert a de előtti részt soha ne vegyük komolyan. Na jó, hát és még annyi kis színes, hogy a Magyar Hangot, a Média Egyet és a 444 fotósát, illetve, ami mindenkit meg fog döbbenteni, 2 kínai újságírót nem engedtek be a Kormányinfóra. Ez egyébként csak a szokásos, már nem a kínaiak nem beengedése, hanem a Magyar Hang az most már, nem tudom, hogy mióta létezik Magyar Hang, de őket így folyamatosan ezzel büntetik, hogy aki elárulta Orbán Viktort, aki kiszállt a NER-ből, ugye azoknak még annyi joga sem lehet ebbe az országba, mint a 444-es vagy a telexes libernyákoknak, ami egyébként mindenen túl a legfélelmetesebb üzenet minden egyes kormányinfón, meg minden egyes Orbán sajtótájékoztatón.
New York lett az Egyesült Államok 10. állama, ami betiltotta az állati kísérletekkel tesztelt kozmetikumok árusítását. Innentől tehát eltűnnek a polcokról többek közt azok a sminktermékek, amelyeket előtte valamilyen úton módon állatokon teszteltek, hiszen ahogy azt Linda Rosenthal ismertette, már a kutatási módszerek annyit fejlődtek, hogy szükségtelen a termékfejlesztés során állatoknak embertelen kísérleteken átesniük annak érdekében, hogy új sminket vagy csampont hozzanak létre a kozmetikai vállalatok. Az ügyben közben az is érdekes, hogy még ez is zajlik, hogy a kozmetikumok teszteléséből kivonjuk, vagy megpróbáljuk kivonni az állatokat. A gyógyszeriparban azért ezt még nem akarjuk elengedni, hogy a teszteken előtte átessenek, viszont az is van mellette, hogy már a kísérleti majmokat is nehéz beszerezni. Azért azt jegyezzük meg, hogy a PETA ugyanerre hivatkozik a gyógyszer tesztelések kapcsán, hogy vannak már olyan módszerek, amihez nem szükséges az állatkísérlet. Én nagyon-nagyon ketté választanám azt, hogy kozmetikai termékek tesztelésére használunk állatokat, vagy gyógyszerek fejlesztésére, és majd bejön egy harmadik szempont, a technológiai fejlesztések, mert most már ez is bejött a képbe. Összességében azzal teljes mértékben egyetértek, hogy a kozmetikai ipar ezt hagyja abba nagyon gyorsan. Az, hogy miért kell levenni azokat a termékeket a polcokról, ahol már megtörtént egy élő állaton való tesztelés, azt nem nagyon értem. Tehát azt már jóvá nem tesszük, attól, hogy azokat a termékeket eltüntetjük a polcokról. Nem feltétlenül érzem ebbe a szabályozásba a következetességet, mert hiszen, hogyha az állatkísérleteket szeretnénk megállítani a kozmetikai iparba, akkor bőven elég lenne az, hogy megtiltjuk, és akkor nem lehet olyan terméket árusítani, ami bizonyos határidő után állatokon lett tesztelve. Viszont a gyógyászat azt szerintem egészen más. Ott nem tudnék egy ilyen erős véleményt alkotni olyan tekintetbe, hogy azt gondolom, hogy nem véletlenül használnak a mai napig a gyógyászatban állatokat, és az a fajta fejlődés, hogy tényleg kijöjjön egy újfajta sampon, az nem feltétlenül összehasonlítható azzal, hogy valamilyen betegségnek az ellenszerét keresik, fejlesztenek, stb. Nagyon-nagyon erősen szétválasztanám. Nem, ezt a kettőt egyébként önmagától teljes mértékben én is, és pont ugyanazon az alapon, ahogyan te is mondtad, hogy a gyógyászatban nem tudnék világosan érvelni egyik vagy másik mellett sem. Van bennem egy kisebb fajta bizonytalanság, én szeretném, hogyha a tudomány eljutna odáig, hogy ahhoz sem kellenek állati tesztek, abban viszont egészen biztos vagyok, hogy ahhoz, hogy nekem legyen egy sokkal jobb illatúbb testápolom, ahhoz egyetlen egy állatnak sem szabad szenvednie, és akkor viszont cserébe meg feljön ugye az a kérdés, és ezért mondom, hogy nem tudom ezt a biztos álláspontot mondani, hogy viszont a gyógyszereken, tehát hogy a gyógyszer kísérleteknél az állatok alkalmazásával meg azt mondjuk ki egy picit, hogy az emberi élet milliószor fontosabb, mint egy állatnak az élete. Igen, én ezt egyébként ki is mondom, egész nyugodtan kimondom. De visszatérve, nem, tehát, hogy... visszatérve arra, hogy a kozmetikumok igen, a gyógyszereknél nem, vagy pont fordít, vagy a gyógyszereknél igen, a kozmetikumoknál nem. Én szerintem, bár nem értek, nem tudom, hogy mire használják az állatokat pontosan ezeknél a kísérleteknél, de azt feltételezem, hogy nem azt nézik meg, hogy a majmon, mit tudom én, a 15 liter kölni az jól finom illatú, vagy mikor megmosottuk 50 000-szerre saumasz samponnal, akkor milyen a kis szőre, hanem azt nézik meg, hogy van-e egészségkárosító hatása az adott terméknek. Tehát valójában pont ugyanaz a szempont, mint a gyógyszerkísérleteknél, azt nézik, hogy milyen mellékhatása van az adott terméknek. Miért nem? Nem ugyanaz a szempont a gyógyszernél, van egy cél, hogy ne betegedj meg, gyógyulj meg hamarabb, stb. Az, hogy a piacra hát dobnak. Ugyanez, ez, nem, hogy ne betegedj nem, meg, ez a cél, ez nem, a cél. Nem, András, a kozmetikumnál, amikor az arcodra rakod, az a céljuk, hogy ne verjen ki a rüh. És ezt úgy tudják elérni, hogy megnézik állatokon. Félreértettél. A gyógyszernek a célja az, hogy te ne betegedj meg, vagy gyógyulj ki hamarabb egy betegségből, vagy legyen egy új vakcina. Viszont az új típusú samponnak, amiből már amúgy is talán 150 félét, mi a célja?
Tehát érted, nekem ez a problémám, hogy az, hogy maga a kozmetikó... Például az a célja, hogy mondjuk a fejbőrödön nem tudom én mi a pH érték a fejbőrödnek, az egészsége az így jobb legyen, vagy ezer dolog, hát ne hagyj, ezek a kozmetikumok, az, hogy mondjuk legyen egy olyan bőrápoló, ami rendesen hidratálja a bőrödet, ezt folyamatosan fejlesztik, és ez egyrészt kozmetikum, másrésztről azért az hogy tudod, neked André. Hidratált legyen. A csajomnak például állandóan ilyen vérzik a keze, mert annyira száraz a kezén a bőre. Tehát, hogy te most azt mondod neki, hogy babám, van 150 kézkrém, eddig egyik se vált be neked, de most már legyen elég nem. A 150 kézkrém. Tehát, hogy ez szerintem nem hozzáállás. Én azt mondom, hogy ezek nem kozmetikumok, ezek gyógyászati eszközök, hogyha ha mondjuk olyan a fejbőrődnek a pH-ja, vagy bármi, ez nem a klasszikus kozmetikai termék. Tudod, mi a klasszikus kozmetikai termék? Az alapozó, a rúzs, a nem tudom micsoda. Én azokért a termékekért nem áldoznék be állatot. De könyörgöm, de az alapozónál sem fontos az mondjuk, hogy lélegezzen a bőr, és hogy jobb és jobb alapozók legyenek, amik egészségesebbek, amikor felviszed. Tehát te most amellett érvelsz, hogy a kozmetikumoknál úgy kell eljárni, ahogy az a szekta, amelyik megállt a 18. században, és azt mondja, hogy nem kell elektromosság, az amisok, azt hiszem. Amisok. Te azt mondod, hogy legyünk a kozmetikumokban amisok, és ne fejlesszük már a kozmetikai termékeket. Szerintem meg fejlesszük a kozmetikai termékeket, és azok lehetőleg legyenek egészséges kozmetikai termékek, és hogyha csak 1% esélye van, hogy biztonságosabbak azok a termékek, hogyha Pötyi Maracon kipróbálják, akkor én azt mondom, bár tényleg szeretem Pötyi Maracot így ismeretlenül is, de azt gondolom, hogy azért az 1%-ért érdemes feláldoznunk Pötyi Maracnak az egészségét. Na most akkor én úgy leszek az ördög ügyvédje, hogy egyébként nekem ilyen rémérzékeny bőröm van. A kozmetikumokban én szándékosan csak olyat vásárolok, amit állatokon nem teszteltek. Egész egyszerűen azért, mert általában ezeknek az összetevői általában természetesebbek, tehát természetes alapanyagokat használnak, és mondjuk egyébként tényleg van olyan kozmetikum, amit egyébként soha nem szabadna, de nem állatnak, embernek se adnia. Tehát, hogy így nem tudom, voltak ilyen óriási botrányok, hogy a rúzsban kb. Ragasztó volt, és összeragadt embereknek a szája, meg nem tudom. De hogy András, abban igaza van a Biancának, hogy két külön dologról beszélsz. Ugye nekem vannak olyan típusú bőrbetegségeim, amikre mondjuk különböző samponokat kell használni, vagy különböző olyan, nem testápolót, hanem olyan krémeket, ami ezen tud segíteni. Ezeket gyógyszertárban veszem meg, ezeket a gyógyszertárban keverik ki, ezek gyógyhatású készítménynek minősülnek, nem pedig kozmetikumnak. Kozmetikumnak az minősül, amit bemegyek a DM-be, és random megveszek. És igen, számít az alapozónál, hogy mennyire szellőzik a bőröm alatta, meg egyébként van olyan, amitől nem tudom, még a kiütések is elmúlnak. Isten tudja hogyan. Csak az van, hogy a tudomány már tart ott, hogy ezeket az összetevőket, nem tudom, egy csomó mindent már megvizsgáltak, és már tudják állati tesztelés nélkül is biztonsággal odaadni a fogyasztóknak. Ahogy az atomenergiát ki tudja váltani, meg a különböző fosszilis energiaforrásokat, a megújuló, tehát hogy persze igen, egy álomvilágban ez így van, gyakorlatilag meg nincs. De hát fogalmat sincs. Hát, de szerintem a PETA-nak sincsen. De biztos vagyok benne, mert egész egyszerűen az, hogy valamit letesztelj élőben, egy élő szöveten, egy élő lényen, adott esetben szerintem még az emberkísérletet sem lehet kiváltani máig, mert nincsen olyan, hogy ezt nem tudod leprogramozni, hogy beütöm a programba, és akkor az megmutatja, András, hogy az nem tudod lesz. Az összes típusú embert se letesztelni, tehát hogy ebben amúgy ez a legszebb, hogy még hogyha le is teszteled állaton, utána is ott lesznek azok, hogy nem tudom, hogy bizonyos embereknél olyan kiütése lesz, bizonyos emberek akár így bele is halhatnak, ezt nem tudod kiküszöbölni. Harsányi Levente hobbija a sportfogadás, és a Blik le is hozta, hogy nemrég 3,8 millió forintot nyert.
De emellett Harsányi Levente azért megjegyzi és kiemeli, hogy ez nem olcsó mulatság, mert hogy rendszeresen veszít, nem is keveset, de azt mondja, hogy nem iszik, nem dohányzik, nem fogyaszt kábítószert, és ez a szórakozása. Nagyon érdekes, amikor olyan dologgal találkozok, ami az én világomtól ennyire távol áll, és így megpróbálom ugye első sorban saját szempontomból felfejteni, hogy mi is lehet ebbe a jó. És nagyon megmosolyogtam, amikor rögtön elkezdtem gondolkozni, hogy hát igen, lehet, hogy ha a statisztikákat nézzük, akkor annak lehet egy ilyen szépsége, és ahogy tovább olvastam a cikket, annyira mókás volt, hogy pont azt írja, azt mondja Harsányi Levente, hogy ő nem szokott statisztikákat böngészni, mert ez megöli az egészet, hanem teljesen máshogyan játsza ezt a sportfogadás játékot. Igen, egyébként én is azon nevettem, de akkor elmondom én is, hogy én mindig azon gondolkoztam, hogy kutatás módszertan szempontjából nagyon izgalmas a sportfogadás, és hogy így mennyire lehet nem megjósolni, hanem így statisztikai szempontból azt mondani, hogy 95%-os valószínűséggel egyik vagy másik fog nyerni, és hogy ebben milyen különböző dolgokat kell figyelembe venni, nem csak azt, hogy a csapat, mondjuk, hogyha fociról van szó, akkor nyerte eddig, vagy milyen játékokat játszott, hogy idegenbe játszik, hogy otthon játszik, hogy mondjuk esni fog-e az eső, hogy hozzá van-e szokva a légköröz, tehát hogy egy csomó minden benne van, és hogy ezt mennyire izgalmas lenne egyszer így leülni és felfejteni, hogy így hogyan tudnám ezt megoldani. Aztán láttam ezt a módszert, és azt mondtam, hogy ez minden pénzt megér, és nem kell ide számolni, nem kell ide tájékozódni. Ahogy Harsányi Levente csinálja ezt, szerintem az egy tökéletes módszer, ő ugyanis felírja a csapat neveit, beledobja egy gömbbe, illetve egy másikba pedig felírja a fogadás összegét, és akkor ezt a kettőt kihúzza, és megteszi ezt a tétet. Hát ez fantasztikus. Ez a Harsányi Levente, akinek egyébként, hogy tisztázzuk, hogy nem pusztán a hobbi a sportfogadás, hanem ő ebből él, ugyanis a magyar állam a szerencsejáték ZRT-n keresztül azért tartja ezt az embert, hogy a szerencse szombaton keresztül promotálja az egyik legkeményebb függést, azaz a szerencsejátékot. Tehát csak így zárójelesen, szintén zárójelesen jegyzem meg, hogy nekem végtelenül dühítő és felháborító érzés, amikor a magyar sajtó lelkendezik ezeken, hogy Harsányi Levente 4 millió forintot nyert, mert valójában ez semmi más, mint promotálása egy olyan tevékenységnek, amiről pontosan tudjuk, hogy hosszú távon nem lehet pluszosnak lenni benne. Tehát se a sportfogadásba, se a kaparós sorsjegybe, se a lottózásba az embereknek a 99,99%-a mínuszos. És ez matematikailag így van, máshogy ez nem tud működni. És a Harsányi Levente előadja azt a sportfogadás kapcsán, hogy ő úgy, mert neki ez a hobbija, amiből fényesen megél, és nem a nyereményekből él meg, hanem a mi adónkból, vagy azoknak a szerencsétlen embereknek az adójából, akik, vagy hát ugye az hülyeség adójának, vagy a butaság adójának szokták nevezni a cigarettát is, meg a szerencsejátékokat is, tehát akikből a szerencsejáték ZRT-nek bevétele van, ő előadja, hogy a sportfogadás, aminek egyetlen szépsége az összes többi sportfogadáshoz képest, és azért is csinálja az ember, mert nem kizárólag a szerencse az, ami eligazít, mint mondjuk a lottón, mert hogy most kijön az ötös, vagy nem jön ki az ötös, az ahhoz 1-90 az esély, amikor húzzák a lottószámot. Azért a sportfogadásnál nem így van. Azért nem tudsz nyerni a sportfogadásnál, egyébként azért nem tudsz pluszos lenni, mert egész egyszerűen olyan occokat adnak az occmesterek, hogy mindegyik egy átverés. Tehát ha megnézzük mondjuk a szerencsejáték ZRT-nek az occait, azok borzalmasan rossz occok. Ha felmegyünk már az internetre és megnézzünk egy internetes, internet alapú fogadó kaszinónak a különböző occait, látjuk, hogy sokkal többet fizetnek, és még azok is egyébként olyan occok, amik valójában nem korrektek, nem tisztességesek. Tehát, hogyha ők azt látják, hogy 50% esélye van egy csapatnak mondjuk arra, hogy nyerjen, akkor ők azt az occot ajánlják, hogy ha
fogadd meg az 50%-ot úgy, hogyha te nyersz, akkor megkapod, mit tudom én, az 1,3-szorosát, hogyha én nyerek, akkor megviszem az egész pénzedet. Tehát, hogy az egész valójában egy ilyen nagyon durva csalás, amit mégis az tud egy kicsit ilyen játékosabbá tenni, hogy az ember így kipróbálhatja a maga ügyességét, a maga ismereteit a fociról, a kosárlabdáról, ki melyik csapat milyen formában van, hogyan játszott, és a Harsányi Levente így előadja, hogy ezt az egészet így el kell dobni, hogy ő azt szereti ebbe a dologba, hogy az egészet a szerencsére bízza, és megfogadja azt, hogy mondjuk 4 sárga lap lesz egy meccsen, mert ezt húzta ki az egyik kalapból, és azt, hogy melyik meccsen lesz 4 sárga lap, azt meg a másik kalapból húzza ki, ahova berakta a meccseket, hogy egy egész egyszerűen, ha nem kapna ezért pénzt, akkor azt mondanám, hogy ez a csávó teljesen hülye. Viszont így valójában egy gátlástalan sunyi figura, aki folyamatosan becsapja az embereket, és folyamatosan kérkedik a 4 millió forintos sikerével, meg a különböző nyereményeivel, miközben ő tudjuk, hogy nyertes ennek az egésznek, hiszen a Szerencse Játék ZRT-nek az arca. Én nem tudom ezt, tehát hogy a média Simicska az valahogy így néz ki. Tehát aki, tehát hogy ez a média munkásságnak, meg a celebkedésnek egy olyan szintje, ami alatt azért igazából nincs sok minden már. Nem tudom, mennyire folyamatos ez a pózolás, viszont abban teljesen egyetértek veled, hogy talán az egyik legkárosabb szenvedély, amikor ugye nem viszünk be valamilyen anyagot a szervezetünkbe, és ennek a promotálása valóban nagyon aggályos, és sajnos ez ma már kiterjed az internetre is, ugyanis rettentően népszerűek ezek az online kaszinók, streamelik nagyon sokan, és tényleg eszetlen módon megy a reklámja, úgyhogy ez sem segít a dolgon, és ez gyakorlatilag, ahogyan Harsányi Levente állítja, hogy ő játssza ezt a sportfogadás dolgot, semmi másban, nincs különbség igazából a félkarú rabló és a sportfogadás között. Egyébként a Harsányi Leventében az a csodálatos, hogy ő bármihez nyúl, azt tényleg a legalantasabb módon csinálja. Amikor ez a hír szembe jött velem, akkor eszembe jutott, hogy 20 évvel vagy 25 évvel ezelőtt én láttam a Harsányi Leventének egy videóklipjét, amikor a magyar popzenének hát az egyik legtragikusabb pillanatát adta elő. Kicsit meg is mutatom, hogy miről van szó. Így Harsányi Levente a 2000-es évek elejéről. Vágy az ágy is, ráz a fáz is. Gyere szerelem, héj, hol alszol ma? Van itt egy geszti rajongó is egyébként, azt hiszem. Vagy volt a stúdióba. Na mindegy, hát erről a figuráról beszélünk, és az ő szerencsejáték promotálásáról. Én most nem is tudom, hogy a Harsányi Leventére haragszom-e jobban a szerencsejáték promotálása miatt, vagy Rád András, hogy mondtad, hogy ezt a klippet nézzem meg, és hallgassam meg ezt a számot. Valami elképesztően borzalmas volt. Igen, egy Porsche-val dönget Budapesten, egy kabrió Porsche-val, és leállítja egy 10-es rendőrnő, és elkezdi szexuálisan zaklatni visszaélve a hatalmával. Így erről szól többek között a klip. Na minden végtelenül ízléstelen, és végtelenül narcisztikus, megönimádó, mint egyébként a Harsányi Levente, aki elmondja, hogy nem iszom, nem dohányzom, semmilyen kábító dolgot nem szedek, a NER szeret téged. Nekem ez a szórakozásom. És így nekem felvetődne, hogy ez a szórakozásod, Levente, hogy próbáld meg a könyveket. Hidd el, hogy jobb ember leszel tőlük. Tehát, hogy azon kívül egyébként, hogy szórakoztató, még valamit ki lehet préselni abból a létezésből, amiből most nagyon-nagyon keveset veszel ki, viszont nagyon-nagyon sok kárt okozol. Ha az a tét, hogy csinál még egy dalt, vagy sportfogadásokat köt, akkor szerintem sportfogadjon nyugodtan. Egyébként én pont ezen gondolkoztam, amikor ezt a cikket olvastam, és azt mondta, hogy hát nem drogozom, nem iszom, én ezt csinálom, hogy legalább egyébként pontosan tudja, hogy ez így hol helyezkedik el. Tehát, hogy így a jó kategóriába sorolta be, hogy így ezek helyett, vagy ezzel együtt, de biztos, hogy azokkal egy szinten van.
Ja, ja. De mondja azt is, hogy ő most nagyon elszaladt vele a ló, nem nyert a világbajnokságon egyetlen... Pedig amúgy azon csak egy ilyen módszerrel lehetett, én ezen nagyon nevettem. Tehát, hogy olyan meglepetés meccsek, meg olyan meglepetés eredmények születtek, hogy valójában ott volt egyedül az, hogy azt mondta volna, hogy tényleg a tudást, a statisztikát, a mindent így hagyjunk, és fogadjunk úgy, hogy üveggömbből húzzuk ki, már ha ezt valaki szeretné. És azt magyarázza, hogy éppen ezért elhatároztam, hogy egy picit visszább veszek, abba hagyni azonban nem fogom, mert szeretem az izgalmát, a Szerencsejáték ZRT arca. Mindig annyival játszom, hogy megmaradjon a játék szenvedélye és szépsége, de ne legyen káros és veszélyes rám. A Szerencsejáték ZRT arca. Most így elképzelem, tehát, hogy a Szerencsejáték egyébként egy olyan típusú és veszélyes addikció, mint a kokain. És így tényleg szeretném látni egyszer, hogy Harsányi Levente vagy valamelyik haverja így elmondja ugyanezt a kokain vonatkozásából, hogy én annyira szeretem az izgalmát, de csak annyit fogyasztok, amennyi nem veszélyes, amennyi még belefér, és nagyon-nagyon kíváncsi lennék, hogy még hány napig lesz a Szerencsejáték ZRT arca ezek után. Mert biztos vagyok abban, hogy pillanatok alatt repül, mert azt mondanák, hogy hát, hogy ez már nagyon felelőtlen. És egyébként tök igazuk lenne, mert tényleg felelőtlen. Viszont ha az felelőtlen, akkor ez a mondat is felelőtlen, most túl azon, hogy hazug. Nem tudom, igazából az alkoholisták is pont ugyanezt a dumát tolják, hogy jaj, csak egy sör, csak egy unikum, tehát hogy szerintem nincs nagy különbség ilyen tekintetben, hogy sokat veszíted, de abba hagyni azért nem fogja, csak mondjuk csökkenti a téteket. Így beszél egy függő. Nem azért más, tehát hogy azért más egy picit, mert hogyha a Szerencsejáték ZRT így odatol neked havonta X összeget azért, hogy játsz és élvezd, és ezt tudod promotálni, hogy te mennyit nyertél, ebből a szempontból szerintem így még undorítóbb az egész, tehát hogy így én értem, meg még valahol azt is értem, hogy így ő meg tudja ezt tartani, de hogy azok az emberek, akiknek ezt ő eladja, hogy hát én csak élvezetből csinálom, én csak pont annyit, vagy tehát hogy így azok az emberek, akiket erre rávesz, azok nem azt a pluszköltséget költik el, amit kb. Erre kapnak, hanem valójában akár mindenüket. Úgy látszik, hogy nem mindenki tudja olyan eredményesen féken tartani a benne tomboló állatot, mint Harsányi Levente, vagy Levi, barátainak és rajongóinak Levi. N. Sándor fővárosi lakost ugyanis 2 hónapos gyereke mellől vitték el a rendőrök. A drogdíler home office-ban dolgozott, 2 pelenkázás között nem csak a gyereket kezelte, hanem a kecon találtak 86 g amfetamint, 21 MDMA tablettát és némi füvet is. Példás apa vagy felelőtlen szülő, esetleg mindkettő? Hát nem biztos, hogy ez a legalkalmasabb tevékenység az, amit egy gyerek mellett érdemes végezni, de annál biztos, hogy jobb, mint hogyha nem tudom, robbanószert kevert volna otthon. De ja, azt gondolod, hogy ezzel veszélyeztette a gyereket, hogy home office-ban, mert szerintem ő valójában egy ilyen abszolút ilyen liberális szülőmodell, hogy hát minden tekintetben. De mit ugye, akarsz társítani a liberálisokhoz? De tényleg, tehát hát ezt én értem, ezt hogy az egész kormány, média már így mindent oda társított, és akkor így azt mondod, hogy tudod, itt rápakolok még egy kicsit, a liberális nevelés lényege az, hogy miközben otthon ülsz, és tisztában teszed a gyerekedet, aközben még drogot is árulsz, tehát hogy így tényleg. Azt hittem, hogy a liberálisok olyan önzők, hogy nincs is gyerekük. Hát az meg a másik. De nem, hogy ő otthon van a gyerekével, a gyereke mellett nem tűnik el, tehát, hogy a szülői feladatokból is kiveszi a részést, és közben meg hát harcol az ellen, az elnyomás ellen, ami meg akarja fosztani a magyar fiatalokat, hogy azt vigyenek be a szervezetükbe, amit akarnak, és ami Isten adta joguk. Szerintem ez egy eléggé liberális álláspont. Mm-hmm, nem? Persze. Ez egy nem létező liberális narratíva. De szerintem egy olyan narratíva, amit így rá akarnak lökni a liberális gyerek
gyereknevelésre, ugye? Ez pont olyan, mint hogy a liberális gyereknevelés az az, hogy nem szólsz rá a gyerekre, és így hagyod, hogy azt csinálja, amit akar, akár belenyúljon a konnektorba, ugye ezt Varró Dániel is megírta, és akkor a köré is lehetett ezt így oda tenni. Mi a Varró Dani írt ilyet, hogy egyszer ez volt, a liberális... Nem. Na, mert a Varró Dani ugye lipsi, Nem, a Varró Daninak van egy gyerekverse, amiben van valami olyan részlet, hogy jó moka, tehát valahogy úgy vízi végig, hogy ez is jó moka, az is jó moka, az is jó moka, és azt hiszem a konnektorban nyúkálás is benne van, és akkor jól felháborodtak, hogy egy ilyen, hogy ez hogy kerülhet bele a tankönyvekbe, mert hogy itt ugye ez ilyen mennyire emlékszem, valami rémlik. Borzasztó, ugye, mert iróniát nem értünk, de amúgy azért nem értjük, mert liberális írta, és ha liberális írta, akkor valójában igazából ugye ezt jelenti a gyereknevelés, nem? Tehát meg ezt, meg azt, hogy mellette drogot árulsz. Orbán Viktor iróniáját szeretjük. Orbán Viktor humorát. Hát, van. Ja, de van, abszolút. Most nem akarok a kormányinforról idézni, mert már túlléptünk ezen a topikon, de... A Nick Szugribugri a rezsire, mondjuk? Tehát, hogy ez vicc. Az is, de jó, most akkor elmondom Orbán Viktor poénját a mai napra, hogy megvédjem magamat. Azt mondta, kérdezték tőle, hogy hát, hogy mi van a Lánchiddal, hogy megadja-e a kormányzat a támogatást, azt a 6 milliárd forintot, amit ígértek, és erre mondta az Orbán Viktor, hogy hát, hogy ez a jogászoknak a kérdés, hogy ezt átutalják-e a Karácsonyéknak. Ő annyit tud, hogy az egy magyar hungarikum, hogy van egy híd, amire csak autók és gyalogosok, megnyitnak, felújítanak, és gyalogosok és autók nem mehetnek fel rá, ami szerintem tényleg jó poén volt. Na, ez pont olyan jó vicc volt, mint amennyire liberális dolog egy 2 hónapos gyerek mellett drogot árulni. És úgy, hogy biztos vagyok benne, hogy Orbán Viktor tisztában van azzal, hogy gyalogosok miért nem mehetnek még fel a hídra. Tehát így egészen elképesztő szerintem. De jó poén. De most... Tényleg ez jó poén? Persze, abszolút. Óriási. Szerintem nem jó poén, mert nem sértett meg senkit. Hát a Karácsony Gergőt, igen. Hát azért téged is felidegesített, tehát, hogy... De amúgy, hogyha visszatérnénk a témához... Térjünk, elnézést, jó, az én poénkodásom vitt el, bocsánat ezért, amiben csak nem tudtam megállni. Veszélyezteti a gyermeket az, hogy ilyet csinál mellette valaki. Szerintem, hogyha úgy nem is feltétlenül, mint mondjuk egy ilyen Trainspottingban előforduló jelenet, de... Még hogyha az apuka csak árusítja és nem is használja, akkor is veszélyezteti a gyermeket, hiszen egyébként minden egyes pillanatban benne van a kockázata annak, ami meg is történt, hogy őt el fogják vinni, és mondjuk nem fog tudni részt venni az életében. Hát minimum egy elégedetlen ügyfél bejön egy pillangókéssel. Igen, tehát, hogy azért... a home office-ban tolni így a gyerek mellett így néha fogadni valakit, hogy tessék itt az MDMA, nézd, ilyen kis aranyos a gyerek, tehát hogy ezt így valahogy annyira nem tudom elképzelni. De ez, tehát hogy az a problémám, hogy valójában akkor most ilyen nagyon rossz lipsi leszek, de hogy ehhez nem kell egy 2 hónapos gyerek, hogy ezt ne tartsam egy jó foglalkozásnak. Janka, valamit, csak valamit mondjál. Mi ezzel kapcsolatban az élményed, a megélésed? Semmi? Jól ismered a dealert? én nem tervezem majd a gyereknevelés mellett, hogy drogot fogok árulni. Ez sem kevés. Kicsit a konzervatív anya típust népszerűsítettük, és jót tesz, hidd el a műsornak, ez a NER. Ez jó. €90 000 font kártérítést kap egy északír nő, akinek a munkahelyén egy munkatársa egy vonalzóval a fenekére csapott, majd ezen jól elpoénkodott egy másik kollégájával. A történet pikantériája, hogy a belső vizsgálat megállapította, hogy a nő kihívó viselkedésével és öltözködésével vívta ki ezt a fajta humort. Tehetsz róla, tehetsz ellene, északír változat? Hát nem csak, hogy elpoénkodtak ott, hanem elmentek egy meetingre, ahol elmesélték, hogy mi történt. Hát ez egy óriási sztori, erről mindenkinek tudnia kell. Ja, ez nem az a fajta történet, amit így megpróbálsz eltitkolni, mert akkor valószínűleg nem csináltad volna. Meg ugyanezen gondolkoztam, hogy számos alkalommal felmerül ez a dolog, hogy hát, hogy ez a MeToo mennyire túl lett tolva, és az az igazság, hogy vannak olyan esetek, amikor ez valóban igaz. Tehát, hogy ez az állítás megállja a helyét, de amikor ilyen
ilyen történeteket olvasok, akkor így elgondolkozom azon, hogy hol volt ez az ember, aki ezt megcsinálta, és a másik, akivel ilyen nagyon kedélyesen mesélték a kollégáknak, hogy mi történt, amikor ez az egész zajlott. Hol volt ő? Mit csinált? Tehát, hogy ő semmit nem szedett fel belőle, hogy ilyet nem csinálunk? Elmondom még mielőtt az András beleszól, úgy gondolta, hogy a MeToo az egy teljes baromság, és azért az, mert nők arról panaszkodnak, hogy a füttyögés az már szexuális zaklatás, és amúgy is nem értette, hogy egyébként egy vicces poénkodás, vagy egyébként egy mondjuk ráhajtás, az hogy is lehetne zaklatása a nőnek? Jó, és nézhetsz rám ilyen kaján mosolyjal, tehát, hogy én egyetértek, tehát, hogy de én ezt nem is tudom felfogni, tehát, hogy az a helyzet, hogyha még ráütött volna a kezével a fenekére, akkor nem menteni a helyzetet, de legalább magyarázná, hogy valamilyen legalább érintést, valamit be akart zsákolni, valami kis intimitás, nem tudom én, egy nagyon vonzó dologhoz hozzá akart érni, de az, hogy vonalzóval, tehát hogy így vonalzóval így oda csapni, oda suhintani, tehát hogy azt gondolom egyébként, hogy ez még csak nem is a szexről szólt. Tehát, hogy itt ez nem. Valójában nem szexuális zaklatás, hanem egész egyszerűen csak egy önhit, gátlástalan szociopatának a hatalmi tébolya. Tehát, hogy nem több, nem kevesebb ennél. Tehát, hogy szerintem ebbe már nincsen szex. Ugye általában egyébként a nemi erőszakokról is azt szokták mondani, hogy nem a szexről szól valójában, hanem a hatalomról szól az elkövetők szempontjából. És én is így itt ebbe azt látom, hogy itt van egy beosztott, itt van egy gyengébb ember, és egész egyszerűen egy ilyen nagy ledomináló aktust vezetek elő. Én ebben látok rációt, csak akkor miért arra hivatkoztak a belső vizsgálat eredményeként, hogy kihívóan öltözködött, és emiatt történt ez a dolog. Nem lett volna akkor egyszerűbb leírni, hogy hát itt van ez a kollega, aki közepesen szociopata, és hát nem nagyon tudta ezt a helyzetet kezelni, és megcsinált egy ilyen dolgot. Miért kellett a kihívó öltözködést ebbe bekavarni, hogyha ennek valóban nem volt szexuális vonzata, vagy irányultsága, holott én amúgy egyetértek veled, András, én is érzek ebbe egy kis ilyet, csak akkor nem találom erre a kérdésre a választ. Nem, én is ezt akartam mondani, hogy itt valóban valószínűleg az történt, hogy valaki így a hatalmával visszajöve nagyon-nagyon rosszul mérte fel azt, hogy hol van a poén és a nem poénnak a határa, viszont a belső vizsgálat és annak az ilyen utalása pedig elvitte egy olyan hát szintre ezt az egészet, amiből meg már nem lehet így a szexuális zaklatást kivenni. Egész egyszerűen nem lehet. De nem, teljesen más, hogy történt. Az történt, hogy ez a csávó, ez megalázott egy embert, hát szerintem ebben semmi poén nincsen, tehát hogy abban mi a vicces? Rátszolnék, hogy álljál fel, Eszter, forduljál meg, és így rácsapnék egy vonalzóval a fenekedre, ebbe hol látná meg bárki a humor? Tehát, hogy nem itt a stúdióban, András, mert nyilván... András, te szoktál olyanokat mentegetni, hogy ő csak random viccelődött, hogy én azt gondolom... Mert az vicc, de ebben nincsen vicc. Én csak azt gondolom, hogy ő viccelni akart. Én szerintem ez nagyon nem volt vicces. Szerintem sem volt vicces, de meg vagyok arról győződve, hogy legalább ez a két ember, aki ennek szemtanúja volt, nekik nagyon vicces volt. Az, hogy utána, ami gondoljatok bele, az nem mesélték volna tovább, hogy ha mi történt, hogyha számukra ez nem lett volna egy poén. És ebbe ez borzasztó elismerni, hogy ez sajnos valakinek poén, és szerintem itt erről volt szó. Nem. Más, a srác, aki felállította a beosztottját és ráütött, szerintem ott semmifajta vicc nem volt benne, ott egész egyszerűen egy dominálás volt. Aki ezen röhögött, az lehet, hogy kínjába röhögött, lehet, hogy azért röhögött, mert nem szereti ezt a csajt, és egy kár öröm miatt röhögött. De ne akart már helyettük kitalálni, de utána egy meetingen nem meséled röhögve, hogy
hogy ez történt, úgyhogy ha én kínomban röhögök rajta. Hát miért, hogyha, de a kárörömöt simán el tudom így mondani. Hát tehát, a kárörömöt igen, csak azt mondom, hogy ne, tehát, hogy szerintem maradjunk a száraz tényeknél. De a száraz tény az, hogy ez nem volt vicc. Nevettek rajta, utána beszélgettek, és a száraz tény az valóban az, hogy nem volt vicc, de ne akarjuk mentegetni őket, meg ne akarjuk besározni őket, meg semmi olyat ne akarjunk már mögéjük tenni, amiről mi azt gondoljuk, hogy úgy történt, ezt nem tudjuk. Ez ami viszont egész biztos, és amiről szerintem megérdemesebb beszélni, az ez a jelentés, ami azt mondja, hogy kihívó viselkedés és kihívó öltözködés, és nem véletlenül hoztam ide ezt a tehetsz róla, tehetsz ellene, mert szerintem ez most már évek óta egy másik ilyen vita a MeToo-val kapcsolatban, meg úgy alapvetően a nőkkel kapcsolatban, hogy akkor most hogyan lehet öltözni, hogyan lehet viselkedni ahhoz, hogy te ne legyél túl kihívó, mert valójában áldozat nyilvánvalóan csak akkor lehetsz, hogyha ezért te mindent megteszel. Ez szerintem egy fontosabb kérdés, mint az, hogy most kitaláljuk, hogy ki miért nevetett rajta. Szerintem fontos azért tisztázni, hogy itt mik a motivációk. Igen, de fontos gondolkodni rajta, hogy mi lehetett. Szerintem igenis fontos, hogy mondjam, hogy az élet az nem csak számok és adatok sora, nyilván, hanem az ember fantáziája, az ember empátiája. De akkor mind a kettő által... szélét mondjuk. Hogy mondja végig András, légy szíves. De komolyan, hát engedd már meg azt, hogy én elmondjam, hogy szerintem mi motivál ilyenkor egy embert, és ne nevezd azt száraz ténynek, hogy ennek az a száraz tény, amit te gondolsz. Nem az a száraz tény, az a te véleményed, a te meglátásod. Az, hogy egyébként ebből szexuális zaklatási ügyet csinált a HR, és úgy csináltak, minthogyha itt valami bocsánatos bűn történt volna, az egyetlen dologból tevődik össze, hogy ők mentegetni akarták ezt a figurát. Tehát, hogy ez egy menedzser volt, egy vezetőbeosztású valaki, akit meg akartak védeni a meghurcolástól, meg akartak védeni a vádaktól, meg akarták tartani az ő profittermelő képességét a cég számára. Egyébként minden gúnyolódás ellenére, hogy 50 ezer fontért az őseggére is ráüthetnek, mert nagyon sok ilyen vélemény volt. Nem az ütés volt az 50 ezer font, hanem az, hogy a cég ezt megpróbálta elkenni. És miközben elkente a cég, egyébként megalázta a csajt, nem csak azzal, hogy azt mondta, hogy kihívóan öltözködött meg, hogy ő tehet róla, hanem például azzal is, hogy miközben jelezte, hogy mi történt, erre a HR azt csinálta, hogy szervezett egy találkozót azzal a férfi vezetővel, aki mindezt csinálta, hogy a férfi vezető majd elmagyarázza neki, hogy mi történt, és hogy miért nincsen igaza. Tehát, hogy nyilvánvalóan ilyet semmilyen körülmények között nem lehet csinálni, maximum mediátorral, de lehet, hogy még azzal sem nyúlunk egy ilyen ügyhöz. Tehát, hogy nagyon durva dolgok történtek ebben az esetben, csak szerintem azt nagyon-nagyon fontos tisztázni, hogy ezek a motivációk, amik emögött vannak, ezek tényleg nem szexuális jellegűek, hanem ezek direkten és kizárólag a hatalomról szólnak. Ebben egyébként egyetértek, én csak azt mondom, és azért mondtam azt, hogy nem tudjuk, mert hogyha fel akarjuk fejteni azt, hogy ki miért csinálta, ki miért reagált úgy, akkor viszont meg így skálázzunk, meg akkor mondjuk azt, hogy lehet, hogy azért, mert kellemetlenül érezte magát, azért nevetett, meg az is lehet, hogy ez egy ilyen, nem tudom, egy ilyen fiú brancsnak a belső viccelődése volt. Az is lehet, hogy nyalt a főnökének, hogy ő kellemetlenül érezte magát, de azt érezte, hogy viszont a karácsonyi bónusza van veszélyben, nevetett ezen, mert most mit csináljon, mondja azt, hogy Johnny vagy főnök úr, ezt azért ön nem teheti. Persze, ilyen az emberi természet, hogy ilyenkor nagyon-nagyon sokan nem állnak ki, mert nem akarják a konfliktust, és akarják a karácsonyi bónuszt. De így ezekről tök érdekes beszélni, meg így egyébként érdemes is beszélni. Úgy nem érdemes, hogy jó, de nincsen olyan ember, aki ezen nem kínjában nevet, de van egy csomó. Szerintem olyan, aki ezt poénnak veszi, szerintem olyan nincs. De mindegy, oké, zárjuk le, nem fontos, ezek nyilván az én túlzásaim, az én megéléseim, nem kell, ez nem egy szociológiai diskurzus, amit elővezetek, hanem nyilván a magam nagyon-nagyon szubjektív megélése.
A poén részét azért nem engedném még el, mert az tök érdekes jelenség, hogy amikor történik, teljesen mindegy, hogy valamilyen szexuális tartalmú, vagy pont az a célja, hogy megalázzuk a másikat, történik egy ilyen dolog, nagyon gyakran az a tusolásnak, az eltusolásnak a motivuma, hogy jaj, hát ez csak vicc volt, ez csak poén volt, és ezt viszont szerintem tényleg érdemes boncolgatni, hogy mennyire lehet egy tettet, mert szerintem amúgy semennyire érvényteleníteni azzal, hogy azt mondjuk, hogy csak vicceltem. Szerintem meg nagyon is lehet érvényteleníteni. Nagyon sokszor az én például, én tényleg nagyon sokszor viccelődök, és bevallom, hogy tényleg nincs jó humorom. És nagyon sokszor bántok meg embereket, meg gázolok bele úgy valakinek a méltóságába, hogy tényleg nem volt szándékomba, csak egész egyszerűen én éreztem ott valami olyan komikumot, amit nem tudtam átadni, és én ezért mondom, hogy ha ebbe bármilyen fajta viccnek a lehetősége lett volna, én megvédtem volna, mint ahogy nagyon sokszor az Eszterrel szemben megvédtem azokat az embereket, akiket ti szexistának, meg bántalmazónak neveztetek, miközben szerintem valószínűleg csak rosszul viselkedtek, rossz poént mondtak, rossz poént nyomtak, előfordul az életben, nem lehet mindenkivel szemben egyből, hogy mondjam, dzsihádot hirdetni, aki úgy viselkedik, ahogy nekünk nem tetszik. De, bocsánat, annyi, hogy ilyet amúgy nem szoktunk csinálni, tehát nem kell mindenkit megvédened tőlünk. Én értem az érveidet, András, viszont akkor ettől a figurától se tagadjuk meg azt, hogy lehet, hogy ebbe a szituációban neki vicces volt valami. Tehát érted, az a baj ezzel az érveléssel, hogy akkor nála is felmerülhet az, hogy attól, mert te nem érted ezt a poént, attól ez lehetett az. De el lehet magyarázni. Tehát egy poént, én például, amikor mondok egy rossz viccet, utána én azt megpróbálom elmagyarázni, hogy az miért volt vicces, én azt hogyan értettem, iróniába, nem tudom én, szarkazmussal, valami olyan utalással, ami nem jött át, tehát valamit tudok rá mondani, az, hogy valakit felállítok, ráparancsolok, aki a beosztottam, hogy álljon fel, megpörgetem, és utána ráütök a fenekére, az arra nem tudsz ilyet tenni. Szerintem ő meg tudná magyarázni, én csak ennyit fűznék ehhez hozzá, másik pedig, amiről te beszélsz, szerintem erről már beszéltünk adáson kívül is, ugye nekem is van egy olyan humorérzékem, ami néha ilyen elmegy ilyen szórakoztató szerintem, de van, aki nagyon bántónak, nem az, de van, de aki nagyon bántónak veszi, mondjuk egyébként nem szoktam szexuálisan zaklatni embereket, de hogy így, És az az igazság, hogy még ez is a negatívumok tudod, között van. Nem tudod, mi a különbség nagyon sokszor az emberek között? Az, hogyha felfogod, hogy a másiknak mit okozol ezzel, akkor mondjuk így azt mondod, hogy egyébként eszembe nem jutott volna, hogy ezzel én téged bántalak, de ne haragudj, mivel te ezt így élted meg, minimum ezért bocsánatot kérek. És azért ezekben a sztorikban általában, amiket így megvédesz, azokban ezek soha nem hangzanak el. Hogy minimum azért értem én, hogy én csak viccnek szántam, de közben ezzel nagyon sok mindenkit megbántottam. Jó, tényleg csak konkrétumokról tudok beszélni, tehát hogy nem tudom úgy megvédeni így unblock magamat, biztos voltak olyan helyzetek, amikor tévedtem, vagy amikor olyan embert védtem. Ja, én nem rólad beszélek, hanem az állítólagos dzsihádainkról, amiket mi minden szempontból mindenki ellen folytatunk. De szerintem akkor is, tehát hogy amit most a Bianca mondott, hogy az, hogy valaki viccelni akar és megbántott már másikat, az nem mentség. Hát szerintem abszolút mentség, abszolút. Tehát, hogy én meg pont ennek az ellenkezőjét képviselem, és azt gondolom, hogy nem lehet mindent a személyes érzékenységünkből levezetni, mert egész egyszerűen, hogyha egy olyan világban élünk, ahol a személyes érzékenység szabja meg a határokat, akkor tényleg jobb nem egymáshoz szólnunk, meg egymással találkoznunk, hát meg bármit csinálni, mert mindenfajta emberi interakcióban benne van a sérülésnek a lehetősége. De benne mindenben van, de nem tudjuk elfogadni az, hogy a másiknak viszont ezzel lehet, hogy rosszat okoztunk. Tehát, hogy szerintem is igazad van abban, hogy nem a viccet kell megtiltani, nem azt, hogy a rossz humor ne essen ki valakinek a száján, ezt még véletlenül se, de hogy így nem tudjuk feldolgozni azt, hogyha így egy-egy ilyet elejtünk, akkor tényleg csak felismerjük azt a tényt, hogy
valakit ezzel megbántottunk, ami nem volt szándékos, és lehet, hogy a viccel nekünk ilyen rossz szándékunk nem volt, de azt tényleg nem akartuk, hogy a másik ember rosszul érezze magát. De szerintem ez nagyon nagy probléma, hogyha ezt nem tudjuk belátni. Hát én néha persze még úgy is poénkodok, hogy számolok azzal, hogy a másik kicsit rosszul érzi magát. Ja. Velem is vannak problémák. Nagyon vicces. Ja. Szavazást indított vasárnap a Twitteren Elon Musk arról, hogy lemondjon-e a vállalat vezérigazgatói posztjáról. A posztjában hozzátette, hogy az eredménynek megfelelően fog eljárni. Hát az eredmény az az lett, hogy 57,5%-a távozásra szavazott. Nem tudom, mennyire lepődtünk meg. Nekem elsőre nagyon egy ilyen Brexit népszavazás flashbacken volt, amikor valamit nagyon akartunk alátámasztani az embereknek a szavazatával, és ez úgy sikerült végeredményben, hogy megdöntötték a teóriánkat. Viszont nem ilyen egyszerű a helyzet, mert novemberben már pedzegette Elon Musk, hogy lehet, hogy nem feltétlenül szeretné folytatni a Twitternek az operatív vezetését. Úgyhogy nem tudjuk, hogy itt most miről van szó. Én egy picit össze vagyok zavarodva ezzel kapcsolatban, hogy mi lehetett itt. Ő le akart mondani, csak az emberekkel szerette volna megszavaztatni, vagy a másik, hogy szerette volna, hogyha arra szavaznak, hogy ő maradjon. Hát, vagy csak vicces próbált lenni. Hát én azért, bár sok illúzióm nekem nincsen az Elon Musk-kal kapcsolatban, azért végtelenül kiábrándító lenne, hogyha ő nem azzal számolt volna, hogy nyilvánvalóan le fogják szavazni. Tehát egész egyszerűen már csak az a troll élmény, hogy megmutatjuk a hatalomnak, hogy nem oda és nem addig. Ez nyilván működik, plusz azért a Twitteren így élből van 50% a woke kurzusnak, aki nagyon nem szimpatizál az Elon Musk-kal. Tehát, hogy én azt feltételezem, hogy az Elon Musk az tisztában volt azzal, hogy milyen eredmény fog egy ilyen kérdésre jönni. Ő így számolt, és egész egyszerűen ő most így ennek kapcsán el tudja játszani a demokrácia mártírját, azt az embert, aki feltette a kérdést, és amikor olyan választ kapott, ami nem volt jó, ő ezt is el tudta fogadni, tehát, hogy egy ilyen kicsiny mennybe menetel most így az Elon Musk-nak az üdvtörténetében, amit látunk. Nem egy gusztusos dolog, nem egy... Az a baj az Elon Musk-kal, hogy az, hogy egy platformot ilyen módon irányítsunk, hogy kérdéseket teszünk fel, stb. Valójában ez is az egész intézménynek, hogy az embereket megkérdezzük a hosszú távú lejáratása. Tehát szerintem egy tök jó dolog az internetdemokrácia. Tök jó lenne az, hogy bevonni az embereket a döntéshozatalba, minél több kérdésben megkérdezni őket, de amikor ilyen módon csináljuk, vagy olyan módon csináljuk, mint az Orbán Viktor, vagy olyan módon csináljuk, mint a pécsi DK-s momentumos önkormányzat, akkor lejáratjuk ezt a dolgot, még mielőtt valójában ki is próbálnánk, és ez a rossz ezzel. Hát nem csak ez a rossz, ugye nem ez az első twitteres szavazás, amit Elon Musk indított, de elsősorban olyan történeteket bocsátott szavazásra, amiben már réges-rég volt döntés. Például egy ilyen volt, hogy eladja a Tesla részvényeinek a 10%-át, és a kérdést akkor tette fel Elon Musk, amikor már piacra dobta. Úgyhogy nem ez az első ilyen megmozdulása. Jó, ő abszolút ilyen, nagyon-nagyon cinikusan használja ezt a marketing gépezetét, tehát ott is arról szólt, hogy eladta a Teslának a 10%-át, de egész egyszerűen félt attól, hogy megijed a piac, amikor a fő tulajdonos ilyen mennyiségű részvényt elad, és kerített ebből egy ilyen mítoszt, hogy ő azért adja el, hogy az ebből befolyt nyerességadót befizethesse az amerikai államnak, és az a félelmetes egyébként, hogy a Musknak tényleg van egy rendes szektája, tehát amelyik hisz benne, és egyébként ebben a szektában
az a legizgalmasabb, hogy minden szekta, ami van Amerikában, az azért nagyon jól betagozódik ebbe a polgárháborús állapotba, tehát hogy vagy ilyen sámán, nem tudom én, bölény emberek, akik megostromolják a Kapitóliumot, és mindenfajta pedofil összeesküvésekbe hisznek, meg ilyesmi, és azok a jobboldaliak, és vannak a balos szekták, a különböző woke mozgalmak, akik, mint a Black Lives Matter, stb., amik meg el akarják pusztítani a rendőrséget, fel kell számolni a rendőrséget, és akkor majd jó világ lesz, és az Elon Musk-nak a szektája az igazából egy olyan, úgy töri meg ezt a polgárháborút, hogy valójában mind a két táborból visz magával embereket. Tehát, hogy őre nem lehet azt mondani, hogy az ő tábora az egy jobbos tábor, vagy az ő tábora egy balos tábor, hanem hát ilyen tech-fanatikus, döntően fiatal arcok, akik imádják az Elon Muskot, iszonyatosan hisznek a tech jövőbe, és egyébként meg hol Biden, hol Trump szavazók. És ez egy nagyon-nagyon furcsa dolog. Mosolyogtam, amikor azt mondtad, hogy féltek a részvényesek, vagyis félt Elon Musk, hogy a részvényesek be fognak pánikolni attól, hogy 10% Tesla részvényt piacra bocsájtott. Én attól pánikolnék be, ha Tesla részvényeim lennének, hogy az Elon Musk az alapján dönt az üzleti kérdésekbe, hogy mit szavaznak meg a Twitteren. Szerintem ez sokkal nagyobb probléma, mint az, hogy mondjuk ő valamilyen üzleti megfontolásból megszabadul 10%-nyi részvénytől, ami amúgy nem kevés. Én szerintem amúgy ez a szavazás is valójában egy poén volt, már csak azért is, mert akkor megint térjünk rá, hogy hogyan lehet kérdésekkel manipulálni az embereket. Nyilvánvalóan ez kirakod, és mindenki poénnak gondolja, és mivel ott van a végén az, hogy elgondolkozik rajta, hogy mi lesz, hát hogyha arra szavaznék, hogy maradjon ő, akkor tudom, hogy mi fog történni, de hogyha arra szavazok, hogy ne maradjon, akkor még nem tudom, hogy mi lesz a végkimenetel, tehát hogy azért ez nem volt annyira meglepetés végeredmény. Igen, és egyébként lehet, hogy olyan tekintetben meg egy több is, mint amit én feltételeztem, hogy a tech-messianizmusnak az építése, és ez egy ilyen mártíromság, mert már meglebegtette az Elon Musk, hogy ezeket a szavazásokat majd úgy kell csinálni, hogy csak azok szavazzanak, akik fizetnek, tehát akik a platformnak az előfizetői, és hát az nyilván egy ilyen nagyon jó gag, hogy egyszerre ő visszalép, másik nap meg bevezeti azt, hogy ezentúl azok fognak szavazni, akik fizetnek, és akkor hát... ilyen fontos kérdésekben is tudnak dönteni, mert hogyha ugye erről van szó, hogy ezt így be akarja vezetni, akkor pedig ez egy ilyen nagyon király marketing végig gondolás, mert hogyha tudod, olyan kérdéseket tenne föl, hogy nem tudom, a Twitteren lehessen-e rózsaszínre változtatni a saját profilodat, akkor így mindenki úgy lenne vele, hogy hát én ezért biztos, hogy nem fogok fizetni. Na de az, hogy én eltávolíthatom a vezetőjét a Twitternek, na erre tényleg fizetek És egyébként kitalálta a 19. századi demokráciát a vagyoni cenzusra, ami vagyoni cenzus alapján működött, tehát ilyen tekintetben is. Nem vagyok róla meggyőződve, hogy más lett volna a szavazásnak az eredménye, hogyha valóban csak azok szavazhatnak, akiknek előfizetésük van. Nyilván nem. Tehát, hogy a kérdés úgy volt feltéve, hogy nem lehetett más végeredményre jutni. Tehát ez nagyjából olyan, mint a nemzeti konzultáció. Jó, hogy te arra gondolsz, hogy valakinek az lett volna a befektetés, hogy eltávolítsa. De nem, de azért, mert, tehát, hogyha a pszichológiáját végig gondolod, akkor az tényleg az, hogy a valóságban ezzel tudok változást hozni. Ezzel a válasszal tudok változást hozni. Nem tudom, hogy miért, nem tudom, hogy mi fog következni, de az legalább így valami szórakozás. Szerintem ez még ilyen említés szinten is egy illúzió. Egy illúzió. Nyilván illúzió, de az Elon Musk leszállította a Twitter felhasználóinak azt az illúziót, hogy ők elvághatják az Elon Musk torkát. És természetesen, hogyha a tömegnek a kezébe adod, és nyilván egyébként az összes internetdemokráciával szemben ez egyébként a legfőbb kritika, és ez tényleg teljesen jogos felvetés és teljesen jogos félelem, hogyha a tömegnek a kezébe adod a kést, a tömeg azért nem fél használni. Tehát akkor meghúzza a ravaszt, elvágja akár még a nagy Elon Musk-nak a torkát is.
Mi pedig még holnap vagyunk, van az ünnepek előtti utolsó adásunk. Köszönjük szépen a figyelmet, Eszternek a liberális világ képviseletét, Biancának a konzervatív nőtípus képviseletét, nekem meg a tiszta erkölcsöt, a józan gondolatokat, és a szeretetet, amit nagyon-nagyon magas szinten és nagyon-nagyon sok empátiával hozok. Mindannyian teszünk. Boldog karácsonyt! Boldog karácsonyt!